Sziasztok! Ebben a videóban bemutatom, hogy hogyan lehet a netről leszedni képeket. Először is, hogy megnyitottok egy böngészőt, utána itt fölmentek, hogy képek. Ide a képekhez beírjátok, hogy miért akartok letölteni, mondjuk Counter Strike 1.6-ot és képeket. Leenterizitek, mindjárt behozza. Igen, itt is vagyunk, itt kiválasztotok magatoknak egy képet. Kiválasztotok, ahogy mondtam, egy képet. Én már egyet letöltöttem, itt rákattintotok, jobb klik mondjuk. Igen, itt jobb klik, kép mentése. Igen, ide beírjátok, hogy mit akartok, elmentitek, de nekem mivel ez már a kép ki van mentve, bezárjátok a netet, itt van, mondjuk én strikének neveztem el, megkeresitek itt, hogy mindjárt mondom, hogy strike vagy amire elmentettétek, én már nem is tudom mire mentettem. Ja igen, jól tudtam, ABC sorrendben vannak, akkor úgy látom nincs meg, jól van, akkor innentől átrakjátok nyújtásra, Oké. Ugyanezt megcsináljátok, itt van a strike, így van itt asztalkép, aztán ennyi, szűk a világ, én nem. Ugyanígy megint megnyitsátok tulajdonságokat. Igaz, nekem most nem hozza be, de ugyanúgy, hogy mint mozaik. Ugyanúgy mozaik, ott átváltjátok nyújtásra, leokozzátok, és akkor már kész is van. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat. Sziasztok!